Sziasztok, Galó vagyok, a következő videó egy Battle Royale szóló lesz. Mostanában ritkán hozok BR meccset, ennek több oka is van, és többen kérdeztétek is, hogy lesz-e még BR. Mindenképpen szeretném, hogy legyen, de kérlek titeket, hogy írjátok meg, hogy ti milyen videókat látnátok szívesebben. Visszatérve az okokra, ugye a stadion nyitás előtt kivették a szólót, több hétre is, ekkor ugye kénytelen voltam Resu szólózni, és akkor rájöttem, hogy jelenleg a Resu sokkal élhetőbb, mint a BR. Önmagában már a lootolás is nagyobb élvezet volt, mint Verdanskon játszani egyáltalán. Ezután jött a stadionnyitás, ahol gyakorlatilag fixen minden kör a stadionra szűkült, és hála a csodás optimalizációnak úgy akadt a játék, hogy kifolyt a szemem, emiatt inkább resúztam tovább. Viszont mostanra már hiányzott az igazi BR, ezért újból elkezdtem tolni. Az első pár meccs az nagyon jól sikerült, ebből az egyik az, ami ebben a videóban is látni fogtok majd. Itt egyébként egy elég komoly lobbyba sikerült kerülni, több jó játékossal is összefutottam, de a csúcs az mindenképpen Inferno volt, aki nem ismerné őt, ő egy 8 plusz KD BR solo player, és itt nem ED-ről beszélek, hanem tényleges KD-ról. Még Urzisztánon láttam, a leaderboardra is felkerült a srác, 8 egész valamennyi volt neki, nem emlékszem pontosan. De ha az ED-t nézzük, akkor ilyen 9-10 körül lehet neki most szerintem. És ráadásul specialista jött rám, így nagyon örültem, amikor láttam, hogy őt sikerült letenni. Összeírtam pár dolgot, hogy mi a baj most Verdanskkal, úgy, mint játékos és videós oldalról is egyaránt. Egyrészt nagyon inkonzisztens a játék, a karakter random más csinál ahhoz képest, amit nyomsz. Egy példa, ugye a kést úgy veszed elő, hogy hosszan nyomod az ütésgombot, és hiába nyomod a gombot fixen van, hogy csak üt egyet a levegőbe. Rengeteg dead slide van, nagyon deszinkesek a szerverek van, hogy még közelre is egy másodpercre, mire regeli a hitet, vagy egyáltalán a gombnak a megnyomását. Régebben valaki csinált is egy klippet, hogy sniperrel elfordulva a földre elövök egyet, de ott is már akkor megnyomtam a lövésgombot, amikor még az enemy felel néztem. Na mindegy. A code timing az fenomenális. 5 percig nem találkozok senkivel, utána valahogy belekeveredek egy 1v3-ba, és egy negyedik ember, vagy ötödik sniperre 300 méterről lő el, és van, hogy 5 meccsen keresztül ezt eljátszom minden alkalommal. Ami nagy probléma még videós oldalról, hogy a harmadik körben általában 15-20 ember marad életben, nagyon sok a holt idő, és így elég uncsi videót készíteni, illetve nagyon nehéz tartalmas videót készíteni. Rengeteg a full camper, aki fixen tetőre befekszik, és tényleg még egyszer mondom, nagyon nehéz jó videókat készíteni konzisztensen. Na, ennyi lett volna a dumálás, remélem, hogy tetszik a videó, és tényleg kérlek írjátok meg kommentben, hogy milyen videókat látnátok szívesebben, BR-t vagy Resut. Remélem, hogy tetszik majd a videó, srácok. Sziasztok! Enemy soldier incoming. Hunt down the enemy. Ezt jó félre hallottam, azt nem fent vannak. Change your mags. A jó kis trénes lootolás. You've got a loadout drop inbound.
Calling in score streak. You've got gas moving in. Marking target location. Banán környékén mindig van minimum 2, de inkább 3-4 ember. Priority tasking request received. We're done. Changing mags. Enemy ordnance incoming. Missile strike on a nearby target. Aha, vett is egy loadoutot. Changing mags. Changing mags. Hú, én ezt most nagyon benéztem. Enemy UAV is online. I'm good to go again. I'm hurt bad. Túlságosan közelre koncentráltam. Na mindegy. Friendly loadout drops on the way. Got gas inbound. Safe zone relocated. Changing mags. UAV standing by. Operator establishing score streak. Most jön az, amit nem szeretek, openen átfutni. Marking target location. Mission timeline expired. UAV exiting the AO.
Changing mags. Gas is moving. Na már megjött a third party. Changing mags. Enemy precision airstrike. Find cover. Alex az ügyes Changing volt, mag. basszus. Changing mags. Tossing frag. Tudjátok mit? Third party huszárnak. Na most néz ki Pajti. This is Köszönöm. until you're dead. Changing Egy mags. sniper meglőtte fentről. Na azért hívják úgy, hogy hardcore camper. Changing mags. Changing mags. You've got gas moving in.
De kár volt, ez ügyes volt ez is. Right. Incoming lethal. This dance will be your last. Ez a srác is level 1000-es. Jó kis lobbyba vagyunk. Gas is inbound. Marking new safe zone. Ez eléggé úgy tűnik, hogy ide szűkül, bár én biztos vagyok benne, hogy felmegy majd a hegyekbe. Hostile UAV in the area. Enemy dropping into the AO. Incoming lethal. Miből volt ez a gyerek, hogy ennyi minden kellett bele? Changing mags. Changing mags. Gas is closing in. Enemy UAV is online. The enemy lost track of you. Good work down there. Be advised, there's an... You've got a loadout drop inbound. Enemies are dropping into the area. Inside. Changing mags. Jók ezek a free killek, szükségem is van rá, basszus. És ahogy mondtam, felszűkül a hegyekbe. Ten remaining. Keep pushing. You're losing ground. Move it. Az a baj, hogy ezt a fegyverhangot felismerem. Changing mags. Forget Az előbb it. már Marking összefutottunk, target és ez location. szerintem az Inferno Forget lesz. it. Mármint egy két meccsen ezelőtt. Hipfire-os LMG-vel megy, és egyből felismeredben nincs rajta semmi szupresszor, olyan jellegzetes hangja van. No longer tracking you. You lost them. Megijedt a sotitól, vagy nem tudom mi van vele. Changing mags. Gas is moving in. New safe zone located. You've made it to the top 5. Tactical incoming. Nekem a smoke csak jó. És tényleg ő volt. Changing mags. Ráadásul specialist-tel. Ha vége a meccsnek, ezt küldöm Probusternek, de most már viszont meg kell nyerni a meccset. Changing mags. Marking target location. Forget Gas it. is inbound.
Marking target location. Félek, hogy valaki még onnan bal fentről rám néz. De hát akkor nem fog most már. Gas is inbound. Marking new safe zone. Changing mags. You're in the top 3. Don't let up now. Na neked nagyon örülök, kellett a lootod. Gas is moving. Changing mags. Olyan furán jelzett. Changing mags. Szegény, az jó bekapta még az impactet is. Ez meg itt lesz ebbe a zöld konténerbe. You've got gas inbound. Safe zone relocated. Igen, most már biztos. You're losing ground. Moving. Rárobbantom mindjárt a taposóját. Throwing shock stick. GG's!